Sziasztok! Ez itt a Malternatív, én pedig Emil vagyok. Most eljöttünk a Pixis nevű helyre, és annak pontosan az alagsorába, hogy a földbe gyökert ereszteni kiállítást megnézzük. Tartsatok velünk, én leszek most a szubjektív nézőpontotok. Az itt látható kiállítás története az igazából egy momés kurzusból indult, nőtte ki magát, tehát ez a kiállítás annak a végeredménye lett, amit ebben a fél évben 9 alkotótársammal hoztunk létre. Ennek a kurzusnak a lényege az igazából az volt, hogy a talajjal való mélyebb kapcsolódást, kötődésünknek az újra felfedezését, azt megélhessük és megtapasztalhassuk. Az pár éve nagyon erősen elkezdett egy ilyen ökológiai gondolkodó irányba menni, és ennek köszönhetően több ökológiai vagy természetközeli kurzus is megtalálható a MOME repertoárjában. Úgy gondolom, hogy egy nagyon erős kulcsfogalma a kiállításnak az a kapcsolódás. Mint önmagában való kötődés, a kapcsolódásnak a keresése, vagy ennek a kapcsolódás keresésének a nehézségei jelennek meg rengeteg munkában. Nagyon izgalmas még az, hogy milyen kontrasztok jelennek meg munkák között és munkákon belül is. Iszonyú izgalmas volt kurátorként is, hallgatótársként is végigkövetni ezt az alkotói folyamatot, ami onnan indult, hogy a MOME mag területén, Balaton-Akali területén talajvizsgálatokat végeztünk, meditatív elmélyülésekben volt részünk, és tényleg ott kezdtünk el megismerkedni a talajt illető ökológiai problémákról. Valami átfogó talajismertető kurzus lehet, hogyan tudjuk ezeket a talajközeli technikákat, természetközeli technikákat alkalmazni, stb. Viszont egy sokkal ember- és természetközpontúbb műhelybe csöppentem. Én Erdélyből származom, és van egy olyan munka, amelyik az erdélyi, a székelyföldi talajföld, a földhöz való kapcsolódás, az emlékek újraidézésére született. Mert ugye a talaj, és ezért is foglalkozunk a talajjal, mert hogy ez nem egy passzív entitás, ez egy élő szervezet, úgymond, és az ember ezzel a élő szervezettel, a talajjal valamikor egy nagyon szoros kapcsolatban állt. Ő annyira beleélte magát, meg egy ilyen nagyon multiszenzoriális élmény volt számára ennek a megfestése, tehát mondta, hogy hogy a földben tapicskol, meg kézzel festi ezt az egészet, meg az, hogy ugye keveredett vízzel a föld, az ilyen nagyon ilyen eső utáni erdőillatot hozott számára, meg szóval azt mondta, hogy nagyon meditatív volt ezt így elkészíteni, és hogy egyrészt esztétikus lett, meg szép lett számára, és hogy ő ezt kárnak gondolta megroncsolni. Salló Krisztinának ez a munkája, ez egy nyugodtan gyertek közelebb, hogy jobban láthassátok, mint tudom, ezelőtt megnéztétek már. Ez egy hímzett textília, sötét színű, nyilván, hogy a földet reprezentálja. A munkájának címe az Fenyő Pitypa gomba, mert ő 3 gyökérzetet mutat be egy nagyon szokványostól eltérő módon. Tehát Dorka a szülővárosának a talajszennyezettségét vetítette le egy ilyen különböző helyekről vett talajminták alapján, mert az ő szülővárosának egy óriási szemétlerakó alatt a helyszínen, és ennek a lenyomatait láthatjuk, hogy mennyire szennyezett. Végig naplózta az ő kapcsolatát, hogy megtalálta a városban egy ecetfát, és hogy ennek a növekedését, hogy ennek a mindennapjait így bizonyos időszakonként ezt ő így lemeúzta, és így ez iklette, ez az utazás, vagy ez a követés iklette az ő festményét, és szerintem ez nagyon izgalmas olyan szempontból, hogy kicsit úgy érezhette ő is magát, mint ez a fa, hogy így egy teljesen más környezetben kell neki otthont teremteni, vagy azzal azonosulni. Elkészült a magyar narancs, nagyon szép zöld színe lett, de hogy ez így romokban van manapság, és ugye erre reflektáltunk, hogy igazából oda betett egy újságcikket, ami szintén ennek a kísérletnek az eredményét hirdeti, de hát az is már romok között van, és hogy ez
így az elfeledésbe merült, és hogy ez egy ilyen spekuláció, hogy manapság ez hogy néz neki. És benne nagyon, hát még a lelkén hordozza nyilván, meg nosztalgiával telve gondol vissza az erdélyi talajra, az otthonra, és a talajhoz fűződő emlékekre, és akkor ezt próbált egy ilyen patchwork-szerű takaróban, hát legelső sorban egy ilyen saját emlékiratként megidézni. Igazából ez egy kialakított meditatív tér, ahol a Balatonakari földet hozta el hozzánk, illetve egy ilyen kis teret alkotott, egy fejhallgató, amit felvehet az ember, beleállhat a földbe, és gyakorlatilag a leföldelésnek a spirituális élményét szánta így a látogatóknak. Akkor az egészséges talajszelvénynek a szövésekor mennyivel másabb, lágyabb, lazább szövést kellett alkalmaznia, meg kicsit szabadabb volt úgymond, és ez a talajra is reflektál, az egészséges talajra, ami légiesebb, könnyedebb. És akkor ezzel szemben az egészségtelen talaj pedig mondta, hogy ott tényleg erőt kellett alkalmazni, kicsit agresszívabban szűrni a szálakat, és hát ez is reflektál a talajjal való bánásmódunkra, hogy milyen bánásmódok hozzák létre ezekféle talajokat, vagy hogy hogyan gondolkodunk róluk. És az én munkám az Asszálymesék címet viseli, és nyilván ez egy kicsit ilyen oximoron, vagy így, hogy egy ilyen nagyon negatív dolog, egy ilyen mesebeli szóval ez hogyan illethető össze. Ez pontosan azért van, hogy kicsit tompítsa ezt a negatív, disztópikus érzést. Én családom javarésze agráriumban dolgozik, szóval, hogy így van egy ilyen talajközpontúság az életünkben. Jó rálátásom van arra, hogy az asszály, az mekkora probléma ebben az ágazatban, és az ágazaton túl minden másban is, hiszen minden össze van kötve mindennel. És úgy gondoltam, hogy a juhászok jól szimbolizálják a természettel való szimbiózist, és így találkoztam Szikszai István Lajos bácsival, akit Nagy Gáboron keresztül ismerhettem meg. Innen is nagyon-nagyon köszönöm mindkettőjüknek a közreműködését, illetve Paragi Dénesnek, akinek az 2 fotóját is kiállítottam az installációmban. És én Pista bácsival, és illetve a feleségével beszélgettem egy egész délelőttön keresztül, és nem csak az asszályról, hanem minden másról is, amik szintén így beköszönnek az én installációmban, ami igazából ezt a beszélgetést hivatott bemutatni, és különböző kis részletek alapján, hiszen nem tudtam az egész több órás beszélgetést ide elhozni nekünk, hanem kicsi részekre bontottam, és igazából impulzus szerettem volna átadni, hogy olyan kis hangulatot, amit én ott tapasztaltam, hogy egy-két anekdotát el tudjanak csípni a látogatók. Egyébként az én portfólióm is így a regionalitásra fókuszál. Diplomamunkám az innovációs tradíció párbeszédét fogja vizsgálni, különböző más projektjeimen keresztül. Gyertek el Mohácsra is, gyertek el Deszkre az Ajvár Fesztiválra is, illetve hát minden olyan eseményre, szerintem a Csatkai búcsútól kezdve, nem is tudom még hová, akár a Fekete-tói vásárra, ahol kicsit úgy visszatekinthettek egy régi világra, és hogy most bocsánat, hogy ezt mondom, de a gicsen és az ilyen kliséken felül is értsük meg, hogy mondjuk a régi közösségek mitől tudtak működni, és szerintem az egy nagyon izgalmas dolog lehet. Ez volt a mostani Malternatív epizód. Remélem, hogy tetszett nektek a kiállítás bemutatása. Ha továbbra is érdekelt titeket az ilyen tartalom, hogy milyen megnyitók vannak és milyen kiállításokkal lehet találkozni a városban, akkor kövessetek minket, meg egyéb programokat is, és írjátok meg, hogy ti hova fogtok menni.